Tehát kiválasztottuk életed első kameráját, de mielőtt belemennénk a használatának a részleteibe, helyezzük automata módba, és beszéljünk a fotózás egy nagyon fontos tényezőjéről. Ha eddig még csak telefonnal fényképeztél életedben, akkor nagyon meg fogsz lepődni, amikor először fényképezőgépet tartasz a kezedben, és rájössz, hogy meg kell tanulnod fókuszálni. Remélem nagyon ijesztően hangzott az előző mondat, mert akkor kellemesen fogsz csalódni. Ha szerencsénk van, a videó végére 3 fontos dolgot fogunk megtanulni. 1. Hogyan kell fókuszálni? 2. Mire jó a fókuszálás? És 3. Miért van egy indokolatlanul nagy csipesz ezen a banánon? Kezdjük a száraz elméleti résszel. A fényképezőgép az objektíven keresztül fénysugarakat gyűjt be, azokat kiolvassa, és ezek segítségével alkot egy képet. Így készülnek a fotók minden digitális eszközben. Az objektív elején lévő tekerő segítségével változtatni tudjuk a fókusz távolságát, ami azért fontos nekünk, mert ha ezek a különböző beérkező fénysugarak egy pontban találkoznak, akkor a képünk éles lesz. Ha nem egy pontban találkoznak, akkor homályos képet kapunk. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ezek a pontok vonalakat alkotnak, és mint amikor az ember rajzol valamit, a cél az, hogy egy határozott vonallal dolgozzunk egy csomó halvány vonal helyett. Nézzük meg ugyanezt gyakorlatban. Ezt a részt akár követheted velem párhuzamosan, ha van már kamerád. Ha DSLR-ed van, akkor elsőre csak a beállításaidat fogod látni, ha viszont megnyomod a megfelelő gombot elől, akkor válthatsz előnézeti képre. Mélceken ez az alapértelmezet. Az asztal mellé helyeztem a kamerámat, és a képen láthatjuk, hogy a vonalzónak egy része éles és kivehető, míg a többi része homályos. Ez a pont változtatható, ha elkezdjük tekergetni az objektívet, ezzel a fókusztávolságot változtatjuk. Minden, ami a kameránktól ekkora távolságra van, az fókuszban van. Ha tehát valakiről szeretnénk csinálni egy képet, úgy kell beállítanunk a gépet, hogy a fókusztávolság pont az legyen, amilyen messze áll tőlünk ez a személy. Ehhez nem kell megmérnünk a távolságot, szemmel láthatjuk, hogy mikor válik élessé a kép. És persze ezt a fényképezőgépek maguktól is meg tudják csinálni. De mielőtt ebbe belemegyünk, tanulmányozzuk egy picit tovább, amit látunk. Minél távolabb van valami ettől a ponttól, annál homályosabb. Azt is látjuk, hogy tulajdonképpen nem csak egy pontról beszélünk, inkább egy szakaszról. Itt például egy körülbelül 1,5 centiméterről, ez néha több, néha kevesebb. Ez azért jó, mert amikor fókuszálunk valamire, nem kell tökéletesen belőni a távolságot, elég ha a tárgy ezen a szakaszon belül van. Ennek a szakasznak mélységélesség a neve. Eskü, ez az utolsó fizikai fogalom, innentől baromi egyszerű lesz, tarts ki kérlek. Foglaljuk össze még egyszer ezeket a fogalmakat. A kamerától mindig csak egy adott távolságra lévő dolgok jelennek meg élesen, ez a távolság a fókusztávolság. Ez nem csak egy pontot jelent, hanem minden pontot körülötte, ami ilyen messze van. A fókusznak mindig van vastagsága, úgynevezett mélységélessége. Ennek határain belül minden fókuszban van, ezen kívül minden homályos, és minél messzebb vagyunk ennek a középpontjától, annál életlenebb minden. A fókusz gyakorlati lényege az, hogy a megfigyelő tekintetét a kép középpontjára irányítsuk. Már nem a kellős közepére, lehet, hogy a lényeg a kép szélén helyezkedik el, de logikus módon az éles részek vonzzák a szemünket, ezért mindig a lényegre akarunk fókuszálni. Ha egy emberről készítünk képet, az ember legyen fókuszban, azon belül is elsősorban a szeme. Ha kellőképp távol állunk, a szem, az arc, a test egyaránt fókuszban lesz, ha viszont közel megyünk valakihez és nem a szemen van a fókusz, az általában zavaró számunkra. Nézd meg mondjuk ezt a képet, ami elsőre jónak tűnhet, azonban ha jobban megnézzük, láthatjuk, hogy valójában a hajón van a fókusz, pedig nem arra vagyunk kíváncsiak. Ha egy tárgyat fotózunk, jobbára az élfelületeket szeretnénk fókuszba helyezni, ha pedig egy tájat, akkor leginkább mindent élesen szeretnénk látni. Azt, hogy hogyan lehet mindent élessé tenni, vagy azt elérni, hogy a fókuszon kívül mindent elmosson a kameránk, 2 résszel később fogom megmutatni neked. Most nézzük meg, mik a fókuszálásnak a különböző módszerei. Hey! Álljunk meg egy pillanatra! Kb. 2 perccel ezelőtt még azt mondtad, hogy... És persze ezt a fényképezőgépek maguktól is meg tudják csinálni. Ha a kamerám elég okos, hogy fókuszáljon helyettem, miért kell nekem erről tudnom bármit is? Remek kérdés, jó tudni, hogy figyelsz. Azért, mert különböző helyzetekben különböző fókuszálási technikák a leghatékonyabbak. Az esetek 90%-ában az automatikus fókusz tökéletesen azt csinálja, amit szeretnél. Viszont van, hogy még jobb eredményt érhetsz el, ha mondjuk manuálisan fókuszálsz. Vegyünk például egy élettelen tárgyat, egy banánt. Ha félig lenyomom a kamerám exponáló gombját, a kamera automatikusan ráfókuszál, az én gépemen zöld pontok mutatják azt a területet, ami fókuszban van. És mint látjátok, a banán fókuszban van. Viszont nem feltétlenül ez a legesztétikusabb kiválasztása annak, hogy hol van a fókuszpont. Nem mondanám magam egy banán szakértőnek, de szerintem ez egy sokkal érdekesebb része a banánnak. Ha megfigyeled, a közelebbi részek homályosak, ezért rápillantok, de nem áll meg itt a szemem. A homályos rész tovább vezeti a tekintetem a kép közepe felé, ahol az érdekes rész fókuszban van.
Ha pedig egy kép képes irányítani a figyelmemet, megdolgoztat azért, hogy befogadhassam, mi történik a fotón, egy sokkal hatásosabb, érdekesebb élményben lesz részem. Ezért az én véleményem szerint ez a második kép objektíven jobb, mint az első. Ez egy jó példa arra, hogy mire nem képes az autofókusz. Nem tudja magától, hogy melyik a legizgalmasabb banánrészlet. Ezért vagy manuálisan a fókuszgyűrűvel beállítom azt, ami nekem tetszik, vagy ahelyett, hogy teljesen az autofókuszra bíznám magam, választok egy fókuszpontot, majd megkérem a kamerát, hogy fókuszáljon oda. Az újabb gépeken a fókuszpontot egyszerűen a képernyő megérintésével lehet választani. Ha nem érintő képernyős, akkor a fizikai gombok nyomogatásával választhatjuk ki, hova szeretnénk, hogy fókuszáljon a kamera. Ha pedig DSLR kameránk van, akkor a keresőn átnézve a kis piros pöttyök közül válogatva határozhatjuk meg a fókuszpontot. Ha nem választunk fókuszpontot, a kamera magától megpróbálja kitalálni, hogy mire akarsz fókuszálni. És vagy sikerrel jár, vagy nem. Ezért, ha nem tetszik nekünk az eredmény, érdemes tisztában lennünk azzal, hogyan tudjuk felülbírálni. Elsőre biztos ijesztően hangzik ez a rengeteg információ. Egy telefon ugyanezeket az elveket használja, amikor képet készítesz velük. Egy kamera attól teszi különlegessé a fotózás élményét, hogy minden tényezőt te befolyásolhatsz. Ha tudod, hogyan működik, pontosan olyan képet készíthetsz, amilyet szeretnél, nem pedig egy automatikus, néha tök jó, néha nem képet. De ahogy mondtam, az esetek 90%-ában az autofókusz pontosan azt csinálja, amit szeretnél. A modern, tükör nélküli vagy milcgépek eskü okosabbak, mint én. Képesek felismerni, mi látható egy képen, és fókuszban tartani a témát még akkor is, ha folyamatosan mozog. Ha egy szeméről van szó, azonnal felismeri és megtalálja a szemet, ezért nekem már nem is kell azon gondolkoznom, hogy hova vagy hogyan akarok fókuszálni, így több figyelmet tudok fordítani a kompozícióra és az egyéb részletekre. Egy utolsó nekifutással pedig vegyük át az autofókusz két fundamentális módját. Ez a két mód a single focus és a continuous focus. Ezt a két módot azért különböztetjük meg, mert másképp fókuszál a kamera mozgó, illetve álló dolgokra. Ha tükör nélküli géped van, hagyd nyugodtan continuous módban, és feledkezz meg róla. Ha DSLR-ed van, akkor ezt is ki kell veséznünk, viszont mivel ez nem kezdőanyagnak számít, akár ezt a részt most ki is hagyhatod, vissza tudsz rátérni később. Tudni fogod, hogy ebben a teljes témát átfogó videóban van, és elő tudod venni, amikor szükséged van rá. Szóval, ha még itt vagy, először is tisztelem a kitartásod. Nyomjuk! Az alapvető különbség a két mód között, hogy a single focus csak egyszer fókuszál, a continuous focus pedig folyamatosan. Ha valaki áll előttem egy helyben, akkor logikus módon single focus-t fogok használni, ha viszont valaki folyamatosan mozog, a continuous focus fog jobb eredményeket adni, hiszen a mozgás miatt folyamatosan változik a távolság köztünk. Tegyük fel, hogy egy esküvőn vagy, és épp a templom közepéről indul visszafelé az újdonsült pár, te pedig az ajtóban állva készítesz képeket. Ha single focus módban lennél, mire a kamera ráfókuszál a párra, ők addigra közelebb értek, és már nincsenek fókuszban. Az ilyen szituációkra találták ki a continuous módot, félig lenyomva tartva a gombot, az általad kiválasztott ponton lévő dolog végig fókuszban lesz. Mondom még egyszer, ha tükör nélküli géped van, egész egyszerűen continuous módban lehet hagyni a gépet, hiszen ezek a modern kamerák képesek felismerni, hogy miről készítesz képet, ezért ha valaki el is mozdul, a kamera képes követni ezt a mozgást. Sajnos a DSLR-eken nem változtatható, hogy hol van a fókuszpont ennyire rugalmasan. Mindig egy előre kiválasztott pontot tud fókuszban tartani, ennek a pontnak a segítségével pedig manuálisan kell lekövetnem a téma mozgását. Félig lenyomva kell tartanom az exponáló gombot, és a megadott ponton kell tartanom az alanyt. Van azonban még egy nagy hátránya ennek a módszernek, mégpedig az, hogy korlátozza a kompozíciót. Mivel előre ki kell választanunk a fókuszpontot, a témának végig a kép azon részén kell maradnia. Ezért, ha valami nem mozog folyamatosan, a single focus praktikusabb megoldás. Mutatom miért. Ahogy már említettem, ha félig lenyomod az exponáló gombot, ráfókuszál arra, amire szeretnél, de még nem készíted el a képet. Mivel ha egyszer fókuszba hozta a kamera azt a pontot, már nem fog babrálni vele semmit, ezért te nyugodtan el tudod mozgatni a kamerádat. Tegyük fel, hogy a fényképező úgy van beállítva, hogy mindig a kép kellős közepére fókuszáljon. Ettől függetlenül nem kell mindent telibe fotózni, ha egyszer ráfókuszált, utána egy kicsit akár megbillenthetem vagy elforgathatom, hogy a képen a dolgokat a helyükre tehessem. Ez sokkal gyorsabb és könnyebb módszer, mint mindig megváltoztatni a fókuszpontot, hogy a megfelelő helyen legyen, azonban ez csak akkor működik, ha közben nem változik a távolság közted és a téma között. Ennek a technikának fókuszálás újrakomponálása neve, ha esetleg kíváncsi voltál rá. És ezennel meg is vagyunk. Ha soknak érezted ezt a technikai hegyi beszédet, akkor nem vagy egyedül, teljesen megértem. De szerencsére nem kell mindent elsőre is azonnal megérteni. Én itt 5 év napi szintű gyakorlás tapasztalatait foglaltam neked össze. Ha visszatérsz ehhez, ahogy fejlődsz és 1 év után érted meg minden részletét ennek a videónak, már akkor is 4 évet spóroltál magadnak. Lesznek későbbi videók, ahol ezeket a valós életben fogjuk gyakorolni, de már most érdemes önállóan elkezdeni. Próbálkozz, kísérletezz, és becsüld meg a legapróbb sikerélményeket is.
Ha pedig hasznosnak találtad ezt az ingyenes oktatóanyagot, írj nekem valamit kommentben, akár kérdezz tőlem, mert a kommentek segítenek fellendíteni a csatornát, én pedig folyamatosan tanulhatok a visszajelzésekből. Oké, mára ennyi. Köszönöm a figyelmed.